Zsúfoltan és rendezetlenül állnak a személyautók a Hild térhez tartozó területen. Ezt a teret használják most parkolónak azok, akik autóval érkeznek az állomásra. A vasútállomás parkolója még a MÁV tulajdonában van, eddig pedig hiába ajánlotta fel az önkormányzat, hogy átveszi üzemeltetésre a területet, erre nemleges választ kaptak. Most azonban a városnak lehetősége nyílik arra, hogy ezügyben eredményes tárgyalásokat folytasson a MÁV vezetőségével, erről kapott tájékoztatást televíziónk május 31-én. Tárgyalásokat folytattam Nagy Bálint államtitkár úrral az Építési és Közlekedési Minisztériumban, ő a közlekedési államtitkár, aki tudomásul vette Moson-Magyaróvár önkormányzatának kérését, és köszönöm szépen Árva István polgármester úrnak, hogy előkészítette ezt az anyagot, komplett tervvel tudtunk a minisztériumba menni, akik ezt befogadták, és biztatnak minket arra, hogy vigyük végig ezeket a tárgyalásokat. Moson-Magyaróváron a vasútállomás környékét, a Hild teret a város egyik kapujának nevezte Árvai István, aki hozzátette, a város arra törekszik, hogy ezeket a kapukat, vagyis a városba vezető szakaszokat mihamarabb rendbe tegye, hogy azok méltó módon fogadják az ideérkezőket. Ezért az önkormányzat már sokat tett, hiszen a Hild János téren zöld felületeket hoztak létre, parkosították azt. A Hild térhez tartozó terület átvétele után pedig a tervek szerint P+R parkolót alakítanak majd ki, illetve a területet határoló utcákban is további fejlesztések várhatók. Itt egy közel 200 autó befogadására alkalmas helyszín van. Van érintett magántulajdon is, tehát a tulajdonszerzés után van azért még tulajdonrendezési probléma is, de egyúttal megoldódhat a Vasutas utca problémája. Ugye jelen pillanatban a Vasutas utca egy zsákutca, a Vasutas utcának ez a fele gyakorlatilag teljesen átéli azt a káoszt, ami itt reggelente vagy napközben kialakul, és a lakók természetes módon ezt ennek a megszüntetését várják tőlünk. Tehát külön meg tudna épülni a Vasutas utca, és el tudna válni ettől a parkoló területtől, egy önálló utcaként tudna funkcionálni. Árvai István elmondta, igaz, hogy jelenleg több mint 200 busz érinti ezt a helyszínt, mégsem állítanák vissza a térpályaudvari funkcióját, hiszen ez a mosoni városrésznek fölöslegesen terhelné a forgalmát. Árvai István hozzátette, ide azoknak a buszoknak kell csak közlekednie, amiknek közvetlen kapcsolata van a vonattal. Nagy István és Árvai István azt is bejelentette, hogy 2024. szeptemberétől a reggeli csúcsidőben 7 és 8 óra között, illetve délután is, plusz egy vonatpár szerelvényt állítanak be Hegyeshalom és Győr között, amivel a leginkább a diákoknak kedveznek majd.